ezután a kis film után, amit a követő összeállított, elég nehéz megszólalni. Tulajdonképpen, mint a követ elnöke, néha aggódok, hogy a cégek, akiket ugye jelenleg tagjaink között üdvözölhetünk, hogy mit szólnak majd, ha látják ezt a filmet, de ugye én is hasonlókat fogok mondani. És hadd kezdjem egyik kedvenc képemmel, ugye, hogy a változás irányáról beszélünk, akkor ugye azért amit a követ fölvázolt, meg amit mondjuk egy vállalatvezető elképzel magának, hogy ezt próbálnak bemutatni, tehát hogy hogyan látja az üzleti világ, amelyik ugye végül is egy ellenőrizetlen hatalommal befolyásolja a világ folyását. Ugye sokan azt gondoljuk persze, hogy választjuk a kormányokat, meg van az ENSZ, meg vannak mindenféle ilyen szervezetek, de azért látni kell, hogy a pénz beszél, ugye a kutya ugat, és a pénzvilágnak olyan túlhatalma van, ellenőrizetlen túlhatalma van, ami azért meghatározza, hogy merre halad a világ. Lehet sok mindenről beszélni, én ugye ezt a képet kiterítve föl látjuk éjszaka, és tele van ugye fényekkel. Ha egy ilyen földtudósoknak a konferenciáján vagyok, akkor ezt bemutatják, hogy milyen szörnyű, ugye, hogy már nincsen életlen természet. Ha az ember elmegy mondjuk Rotterdamba és az Erasmus Egyetemnek a konferencián meghallgatja az üzleti karnak a dékánját, akkor az meg arról beszél, hogy vannak ugye földfedezetlen területek. És ott fönn például az északi sarok teljesen földfedezetlen, most tudnék mutatni, csak nem akartam itt túl sok angol szájjal macerálni az emberek lelkivilágát, hogy valaki már ugye fölfedezte, hogy mekkora gazdasági potenciál van ugye abban a fekete területben fönn, rengeteg ásványkincset lehet, olajat, földgázt lehet onnan majd bányászni, és van néhány mindenféle olyan népség, aki ott lakik, és ezek ilyen kis számú, speciális nyelvet beszélő emberek, hogy néhány százezer emberről van szó, akik majd ez a gazdasági fejlődés teljesen eltakarít, ha mégis bekövetkezik. Tehát tulajdonképpen ugye mi az a világ, amit ugye szeretnénk. Tehát van egyszer egy új világ, és ez az, amivel tulajdonképpen a gazdaság nem igen tud mit kezdeni, egy megtelt a föld. Tehát elhangzott, hogy 7,2 milliárd, már biztos több, 7,3 milliárd, és a kérdés az, hogy 9 milliárd lesz, vagy 1 milliárd lesz a század végére, és az ember beleborzon, bármelyiket kellene is elképzelni. Ugye? Mindenki gondolja, hogy el tudja képzelni, hogy nem 9 milliárd, hanem 1 milliárd ember lesz a végén. Gondolom mindenki ott kezdi, hogy én benne leszek, vagy az én unokáim benne lesznek az 1 milliárdba, mert az ember más nem akarná elképzelni. De ez egy nagyon súlyos dolog, majd látni fogjuk de néhány esetben. És ugye együtt van jelen a nyomor és a pazarlás. Tehát ugye a megtermelt élelmiszer 30%-a tönkre megy, miközben ugye naponta kb. 20 000 ember, az gyerek hal éhen. Tehát ugye ez a kaja 30%-a tönkre. Mondjuk a Tesco-nak van egy új projektje, hogy ugye megtermeli biogáz termel és előállítja az energiát. Gondolom egyébként nyerne vele valamilyen követ díjat, meg nyerne vele valami zöld energiadíjat, de az, amiből termelni akarja az élelmiszert, az élelmiszer, mert lejárt a szavatossága, ugye, mert hagyták tönkre menni, és abból megtermeli majd az energiát. Az a 30% élelmiszer, amiről beszélünk, ugye, amiből meg lehet menteni a földön éhező, ugye a föld lakóinak 13%-a éhezik, ez a 13%-ot rögtön növelhetett ennek a kajának a 10%-ából. Tehát még mindig volna lehetősége, hogy termelni valami biogázt a elvonó szavatosságú élelmiszerekből, de nem gondolom egyébként ide, hogy ez szóba fog kerülni. Hozzáteszem egyébként, hogy 1971-ben, amikor a Kuznets átvette a Nobel-díjat, ugye ő a növekedés elmélet atya, és mondjuk a zöld barátaim, a Zsolt itten szittak előképpen a GDP növekedésben, szoktuk ezt szidni. Ugye a Kuznets találta ki ezt a történetet, és a növekedést azért találták ki, hogy megoldja a társadalmi problémákat. Tehát például az éhezést, például az egészségügyi ellátást, például az oktatást.
És a Kuznec 71-ben azon keserget, ugye, hogy jobban élhetnének az emberek, mint ahogy élnek, hát valami baj van. Ugye porszemek kerültek a fogaskerekek közé, nem arra költjük a pénzt, amire kellene, amire ő gondolta, hogy a növekedés miatt majd költeni fog. Ez 71-ben volt, amikor egyébként ugye még alig volt 3 milliárd ember a Földön. Van egy történet, hogy vajon a magántulajdon sérthetetlen. Ha valaki ugye megnézi, mert ráér a YouTube-on, érdemes beütni az Agenda 21, tehát a Agenda 21-et, angolul sajnos lehet meghallgatni, ki fog jönni egy csomó YouTube-os videó, amin az amerikaiak, ugye mondjuk egy fasiszta dokumentumnak tekintik, hogy a feladatok a 21. században. Gondolná az ember, ugye, tehát az ENSZ által elfogadott dokumentum, a George Bush, még a papa fogadta el, ő még aláírta ezt a dokumentumot, és a videón ugye amerikai civil szervezetek ugye mennek körbe-körbe a világban, és azt mondják, hogy ez egy fasiszta dokumentum, mert korlátozni akarja a magántulajdon, és olyanokat mond Amerikának, például a bokája, hogy jobb lenne, hogyha ugye ilyen szigeteken élnének a természetben, és vannak területek, amikhez nem nyúlnának. Gondoljuk be egyébként, hogy az észak-amerikai kontinensen a népsűrűség kisebb, mint 3, ugye 1 négyzetkilométerre, tehát ők aztán rögbe elférnének, mert mondjuk Hollandiában 400, Magyarországon 100 fölött van, de nem bírják elviselni azt a korlátozást, hogy engedjék mondjuk legalább a nemzeti parkokban a természetet, ugye, és ne ott lakjanak, ahol éppen akarnak, hanem mondjuk valami racionalitás jegyében olyan helyen, ahol kevésbé zavarnák a természetnek a működését. A határ meg lehet nézni, Hitlert és nem tudom miket ugye citálnak, hogy képzeli valaki, hogy megmondja neki, hogy mennyit autózol és hogy hol van. Ugye, tehát ez teljesen elfogadhatatlan, végig lehet nézni egy 15 perces videó, valaki akarja, meg tudom adni, hogyan lehet letölteni. Na most tehát a magántulajdon vajon sérthetetlen-e? Aztán persze viccelhetnék egyébként, hogy mondjuk, nem tudom én, hát fogták, ugye Cipruson megsértették, mert leakasztottak róla egy rendes kis adót, vagy mondhatnám, hogy a L'Oréal tulajdonos nője, ez egy asszonyság, ugye őt gyámság alá helyezték, mert új kedvével úgy döntött, hogy a kedvesének, aki 20 éve éppen fiatalabb, mint ő, ugye egy fotós, annak vette egy jachtot, meg egy szigetet, és hát életében valószínűleg először dorbézolt egy kicsit, különben gyűjtögette a pénzt, most a lánya úgy döntött, hogy ez a kis 200 millió euróba ez túl sok, hát az asszonyság ugye gyárság alá került, mert beszámíthatatlan. 1 milliárd euró egyébként a nettó profitja neki. Tehát 1 milliárd euró osztalékból dorbézolt el 200 millió. Most lehet persze, hogy ez nem sérti a magántulajdont, de én azt gondolom, hogy egyébként igen. Most lehet-e ugye a növekedés helyett lehet-e önkorlátozni, és ugye van még egy dolog, hogy van egy bizonytalanság a világon. Ugye ezt ezzel a fekete hattyú jelenséggel szoktuk emlegetni, hogy ez olyan, mint magyarban ugye a fehér holló, angolban a fekete hattyú. Ez kb. Azt jelenti, hogy ritkán, nagyon ritkán fordul elő, kiszámíthatatlan, nem követi a valószínűség eloszlásokat, de ha véletlenül mégis megtörténik, akkor megváltoztatja a világ. Mondjuk ilyenekre kell gondolni, hogy szeptember 11. Az amerikaiak ugye eddig azt hitték, hogy a saját országukban őket nem lehet megtámadni. És aztán kénytelenek voltak megtapasztalni, hogy a nemzetközi terrorizmus bizony megtámadta őket. De mondhatnám ilyeneket, mint a Lehman Brothersnek a bedőlése, ami ugye arról szól körülbelül, hogy túl nagy ahhoz, hogy ugye gazdasági problémái legyenek. Ez kiderült, hogy mégis lettek, ekkora banknak nem illene csődbe menni. Ez a teljesen ellenem a valószínűségszámítás ugye törvényeinek, ha valaki ugye ismeri őket, akkor tudja, hogy ez így van. És tulajdonképpen ugye volt egy világ, ami roppant izgalmas, ugye úgy kezdődött a történet, hogy Amerika eszméletlen sikeres volt az elmúlt 100 évben, és mindenki máshogy. Mindenki úgy gondolja egyébként, az a fejlett. Ugye, a Truman fejlett és fejlődőkre osztotta a világot, fejlett Amerika, fejlődő a többi szerencsétlen, mi pedig arra felé kell haladni. És annak idején egyszerű volt, ami jó a Fordnak, az jó Amerikának. Ugye, tehát ha gazdagszik ugye az autógyár,
dübörög a gazdaság, növekszik, minden problémát megoldunk, mindenki gazdag lesz, mindenki munkához jut, mindenki fogyaszthat, amennyit akar. És ugye nagyon érdekes persze, hogy valamikor a múlt század közepetáján már, ugye a Polanyi azt mondja, hogy a piac az a hely, ahol az erős kihasználja a gyengét, és a szolidaritás ott kezdődik, ahol a piac véget ér. Tehát tulajdonképpen ugye roppant érdekes persze, hogy ha valaki visszagondol rá, hogy a második világháború idején körülbelül ugye a Polánynál azt mondta, hogy ez a piacgazdaság, ez a kapitalizmus, amiről azt gondoljuk egyébként, hogy minden problémákat megold, hát ezzel bizony baj van, ugye, mert kiírtja a szolidaritást, kiírtja az emberekből ugye a másik iránti tiszteletet. Tehát valamit tenni kellene, a társadalmat meg kéne védeni a gazdaság működésével szemben, tehát nem most kezdik el mondani, már akkor elkezdték mondani. Valahogy mindig elfelejtettük, nagyon érdekes például, hogy mi 90 környékén a rendszerváltáskor totálisan megfelelkeztünk róla. Ha elmegy az ember ilyen társadalomtudósok konferenciájára, akkor Magyarországon nagyon kellemetlen ilyeneket mondani, de egyébként mondjuk ilyen komoly, tehát éppen ott voltam, ilyen a világban élő, tényleg komoly társadalomtudósok, azok ugye a neoliberalizmus az egy átokszó. Tehát mindenki számára egyértelműen átokszó. Tehát hogyan lehet tönkretenni a társadalmat a gazdaság érdekében, hogyan lehet néhány embert gazdaggá tenni, sokat meg földönfutóvá, átokszó, egyértelműen átokszó. De Magyarországon nem illik mondani, ugye, mert itt volt nekünk ez a szocializmus, és hát ezt nagyon utáltuk, és azt hittük egyébként, hogy nem kéne megülni a logon, hanem át kell esni a másik oldalára. Ezt nagyon frankon sikerült is hoznunk. De valahol ugye a Polanyi Magyarországról emigrált egyébként, és mindent lehet róla mondani, azt nem, hogy a szocializmus szerette volna, de azért ugye izgalmas, hogy mégis ezt mondta. Na most én eljátszottam azzal a dologgal, hogy mikor ilyen fiatal voltam, mint önök, akkor még nem volt YouTube, nem jutottunk hozzá az eredeti irodalmakhoz, és úgy megpróbáltam nézni, hogy milyen az, amikor az ember valakit ugye meghallgat élőben. Tehát hallottam Milton Friedmanról rengeteget, olvastam tőle ezt, aztán azt. Volt szerencsém egyébként ezt a két urat személyesen is hallani, ugye Michael Porter meg a Juan Yunus, de már a legutóbbi időben, valamikor 90 után, 2000 után, és meghallgattam a Friedmant, és úgy nézegettem a YouTube-on, hogy mi az a testbeszéd, ugye, ami a betűk mögött áll. Tehát ugye, most önök is itt vannak, megtiszteltek azt, hogy eljöttek. Nyilván írok én ezt, de azért most, hogy mondom, valószínűleg egyesekben hitel, ugye ébreszt azt, hogy itt vagyok, mások meg azt mondják, hogy mit dumál itt ez a vén csotrogány, de ugye jelent valamit, hogy hogyan mondják el a történetet. Na, szerencsém van, mert ugye a World Economic Forum csinált egy ilyen interjú sorozatot, ezek az ülésben 12 percet beszélnek, a Yunus meg a Michael Porter ugye mindegyik beszél 12 percet, körülbelül arról ugye, hogy a változásnak az irányai, hogyan képzelik a változás irányai. És kérlek szépen ugye a döbbenet, most valaki akarja, végighallgathatja, letöltheti, oda tudom adni ezeket a szlájdokat, hogy a két ember, ugye, az két totálisan különböző világ. Ugye, tehát, de olyan mértékben különböző világ, mi leragadtunk a Michael Porternek. Gondolom egyébként, hogy ti is tanítjátok itt a Porteri gyémántot, versenyképesség és mindenféle történetet, és ha végighallgatjuk, akkor döbbenetes, hogy egyszer beszél arról, hogy vannak olyan őrült NGO-k, akik ugye a Fairtrade jegyébe elmennek valahol a harmadik világban, és mondjuk a betakarított terményért ugye többet adnak, mint amennyit kellene, mert ugye azt hallották, hogy az nem fair, tehát azt mondják, jók akarnak lenni, tisztességesek akarnak lenni, és többet adnak. És a végén oda tesz egy kérdőjelet, és azt mondja, hogy minek? Miért adnék többet valamiért, amit odaadnának kevesebbet is, ugye? És a gazdasági logika ezt diktálja, a Fairtrade-et meg én is szoktam ugye bírálni, mert ez azt jelenti, hogy ha többet adok neki ott helyben a terményért, mint amennyit kellene adnom, akkor a helybeliek nem tudják megvenni, ugye? Tehát van egy másik oldal a történet, hát nem tudja megvenni a helybeli, mert annak nincs annyi pénze, tehát jobb lenne, ha nem mennék oda, és nem avatkozni bele az életükbe egyáltalán, ugye? Mondja a Porter is, tanítsuk meg őket, ugye, legyenek üzletemberek. Hát mit kell csinálni? Növelni kell a munkatermelékenységet természetesen. Hogyan lehet növelni a munkatermelékenységet? Gépeket kell odavinni,
ugye? Csak arról nem beszél, hogy amikor odajöttem a gépeket, akkor 100 ember elveszíti a megélhetését, ugye, mert a gépek őt kiszorították, és nem lesz pénz. Tehát mi a marha különbség a két űrge között? Ez az ember ugye beszél kb. 320 millió amerikai életéről, azon belül is ugye, mit tudom én, néhány száz család gazdagságáról, mert alapértéknek tekinti ugye a részvényesek elégedettségét, ugye erről szól az egész történet, ugye ez az, amit a Friedmantól ugye tanultunk, ugye a shareholder satisfaction, minden vállalatvezető, erre képezzük itt az egyetemen őket, erre képezik, én Pesten is erre képezzük a hallgatókat, hogy Dani, nekik hogyan kell boldogán tenni a részvényeseket. A részvényeseket hogyan kell boldogán tenni. Nagyon fontos történet. A Porter tovább még Friedmanon mondják, tehát a Friedman leszűkítette a történetet, mert úgy kéne a részvényeseket boldogán tenni, hogy közben egyébként azért nem pusztítanák el a Földet egészen, ugye, tehát jó lenne, hogy a környezeti céljaink, meg bizonyos társadalmi céljaink. Jó lenne, ha ezeket üzleti esetté tennénk, mert nem lehet elvárni egy vállalatvezetőtől, hogy úgy tegye boldoggá az embereket, hogy közben nem teszik boldoggá a részvényeseket. Tehát ezt nem lehet elvárni, és ki lehet találni trükköket, például mondja, hogy energiatakarékosság, nyersanyagtakarékosság, hatékonyságnövelés, általán ökohatékonyságnövelés. Ez mind-mind üzleti esetté teszi tulajdonképpen, hogy nem kell jótékonykodni, hanem üzleti esetté kell tenni, legyen jó a kapitalistának is, legyen jó az embereknek is, meg a környezetnek is, hogy ezt kell csinálni. Most kényszerűen ugye ez a másik, ez meg azt mondja, hogy hát ez nem stimmel. Ugye, tehát az, hogy pénzt akarunk csinálni, nem ez a célja ugye a gazdaságnak. A gazdaság célja az, hogy megoldjuk a feladatokat. Feladatokat kell megoldani. És azt mondja, hogy és miután feladatokat kell megoldani, egyáltalán nem szabad osztalékot fizetni. Ugye profitot kell termelni, a profitot be kell fektetni, annak érdekében, hogy embereket foglalkoztassunk, hogy ezek az emberek egyébként meg tudjanak élni, vásárolni tudjanak, és tulajdonképpen ugye a nagy különbség az, hogy ő beszél a 320 millióról, ő meg a 4,5 milliárdról, ami ennek a 320 milliónak az érdekei tulajdonképpen ugye perifériára sodortak, összehoztunk egyébként 7,2 milliárd embert a Földön, vagy 7,3 milliárd ember, és ebből 4,5 milliárdra egyáltalán nincsen szükség. Annyira nem kellene, hogy dolgozzanak, ugye, ha nem dolgoznak, nincsen jövedelmük, mert fogyasztani sem tudnak. Marginálisan, ugye az ENSZ ugye nagyszerű történeteket talál ki, mert állítólag a szegénység az csökken, mert mindig kitűzik, hogy hány dollár napi szint fölött van a szegénység. Ugye? Tehát lehet ezzel bohózkodni, ugye, hogy az $1 az kevés, a $1,5 az már sok, legyen 1,22 dollár, és akkor meg lehet állapítani, hogy az emberiségnek a szegényeknek a száma csökken. Gondoljátok, hogy az, amikor 1,22 dollárból kell élni naponta. Mindenki számítsa ki, hogy egy jó kólát lehet inni, egy sőt már nem biztos, még a diákanyán sem adnak ennyiért egy pohár sört, vagy egy korsó sört, pedig itt elég olcsó. Ugye? Tehát ez a szegénységi küszöb. Persze ezek bonyolult dolgok, a statisztika az egy nagy szélhámosság, de azért ugye gondoljuk bele, hogy milyen életet szánunk azoknak, akikről ugye beszélünk. Én így rendeztem ezeket a dolgokat, ugye mi a gazdasági tevékenységnek a lényege, ugye értékteremtés, hatékonyság, profit maximálás, feladatmegoldás, a szegénység, a munkanélküliség felszámolása, a boldogságról beszélünk. A humor azt kérem szépen, hogy 100 évvel előtte, vagy több mint 100 évvel előtte mondjuk egy Ruskin nevű angol filozófus, akit ugye egy nagyszerű gondolkodónak tekintünk, ő is arról beszélt, hogy azt mondja, azok a gazdagok, akik boldogok, ugye? Az a társadalom a gazdag, amelyik boldogá teszi a minél több állampolgárt. És az az ember gazdag, aki a többiek számára hasznot hajt. Ugye Ruskin, érdemes elolvasni, ő öreg Ruskinnak a nézetei. Mi a vállalat felelőssége? Jó terméket, szolgáltatást nyújtani olcsón, és magas osztalékot a tulajdonosoknak. Minek fizetnék többet ugyanazért? Nem lehet a pénztermelés a cél, és osztalékot egyáltalán nem szabad fizetni. Megreformálható-e a kapitalizmus, ugye? A Porter elismeri, hogy a bankok rossz terméket adtak el. Ugye Magyarországon mindig vitatkozunk róla, a Porter kategórikusan kijelenti, igen, a Lehman Brothers, a többiek ugye,
felelőtlen kockázatokat vállaltak, az emberekre rá tudnának rossz termékeket, amik tulajdonképpen csődbe jutották. Rengeteg embert jutottak csődbe, tehát a bankok felelősek. De azt, hogy minek fizetnék, ugye, tehát ez a CSR, nem jótékonykodunk, ugye win-win megoldást kell találni, profitot kell termelni abból, hogy igen, ha én jó vagyok a munkásaimhoz, az nagyon jó, mert akkor nem hagynak itt, ugye, akkor nem kell állandóan betanítani őket, és ebből haszna lesz a cég, ugye, akkor szabad jónak lenni a saját munkásaimhoz, ugye, hogy a hűségüket a vállalathoz növeljen, ugye ez win-win megoldás. Ha megtakarítod egy csomó energiát, mert átállok mondjuk LED-lámpákra, ugye, akkor kisebb lesz a számlám, a villanyszámlám, ez win-win megoldás, tehát akkor a természettel jót teszek, mert kevesebb széndioxidot bocsánat. Különben nem érdemes. Úgyse lesz belőle semmi, ha nem tudom win-win megoldását tenni a vállalkozások számára. Kérdezem, a Yunus nem kisebbet mond, hogy ez egy zsákutca, amiben vagyunk, ugye 4,5 milliárd embert fölöslegessé tett, ezt nem érdemes megreformálni, mert javíthatunk rajta, de 10 év múlva ugyanígy leszünk, ahol voltunk. Ugye? Tehát az, hogy minden 10 évben újra kezdjük azt, hogy mit lehetne vele kezdeni, nem érdemes vele kezdeni, semmit el kell felejteni, valami egészen újat kell kitalálni, és ez új, amit ki akar találni, az tulajdonképpen ugye ezek a társadalmi vállalkozások, és ugye ilyenkor mindenki arra gondol, hogy persze elmegyünk megetetni a szegényeket, és mindenféle ilyen marhaságokra gondol, de ő nem erre gondol, ő arra gondol, hogy a társadalmi vállalkozás az a vállalkozás, ami valami társadalmi probléma megoldására jött létre. A társadalmi probléma a munkanélküliség, és valaki ott egy szövőgyárat létesít, és a szövőgyárban nem az a cél, hogy minél nagyobb osztalékot fizessen, hanem az a cél, hogy minél több embert foglalkoztasson. Meg lehet egyébként, hogy nem annyira termelékeny technológiával, akkor ez egy társadalmi vállalkozás. Miért? Mert egy feladat megoldására jön létre. Tehát amit ugye mi nyugaton társadalmi vállalkozásnak gondolunk, ez mindig valami olyan, hogy segítsünk a romákon, segítsünk a alkoholisták gyerekein, segítsünk a nem tudom kicsodán, ugye a autistákon, stb. Rákbetegeken, ugye nem ez a társadalmi vállalkozás. Sokkal általánosabban gondolja ezt a társadalmi vállalkozást. És azt mondja, ugye érdekes módon föltették a kérdést, ugye az innováció ugye forrása. A Porter szerint a kapitalizmus az arról szól, hogy a verseny az stimulálja az innovációkat. A Yunus pedig azt mondja, hogy bizony az új társadalmi innovációk azokból a rétegekből fognak jönni, amely rétegek leszakadtak, ahol az emberek kiszolgáltatottak, és ez tulajdonképpen a harmadik világ. Ugye nem akarom mondani egyébként, hogy emlegettem már Kuznecet, és úgy néztem, hogy a fenéből van, hogy Amerikában kapott Nobel-díjat a Kuznec, hogy a Kuznecnek eszébe jutott ugye ugyanaz, mint amely a Yunusnak. Ugye, tehát 40 évvel korábban eszébe jutott, hogy miért nem oldottuk meg azokat a problémákat, amiket megoldhatunk volna, mert elég gazdagok vagyunk már hozzá. És akkor ugye arra kellett gondolni, hogy hát igen, de a Kuznec szerencsétlen ugye a nagy Szovjetunió elől menekült Oroszországból, a nyomorból menekült ugye Amerikába, ment ki az apjainknál. Tehát látott olyat, hogy szegények. Most tulajdonképpen nem véletlen, hogy a Portert ez a dolog nem. Tehát én ugye, most ez itt a reklám helye, ugye 11 hetet tanultam a Harvardon, a Porter előadáson is ott hallottam. Valaki kimegy a Harvardra, ott az egy üvegkalitka körülbelül, mint ez, egyébként nyomort innen nem lehet látni. Innen gazdagságot lehet látni, ott van a rengeteg autó, már nincsenek is Trabantok, vagy egyéb szocialista autók. A Harvardon még inkább ezt lehet látni. Nyomort nem lehet látni. Tehát a Porternek nem lehet nyomor élni. Az életében nem látott szegény. Honnan a francból gondolná egyébként, hogy nem mindenkinek olyan jó, mint neki. Nem juthat eszébe. De nekünk meg eszünkbe kéne jusson, ugye, mert mi azért elég közel vagyunk hozzá, hogy ez eszünkbe jusson. És tulajdonképpen ugye a megoldási irányok, hát az egyik ugye ez a kapitalizmus megreformálása, ugye. Érdekes módon ugye vannak, nem tudom, hány percen van elnök úr? 3? Hát még egy jó 10, azért nem 10-15.
ezt nem kellene lefektetni, mert van sok szlájdon van még, és jobb lenne, ha tudnám, hogy hány percen van, és órán meg nincsen, ugye? Ott egy óra, Sándor, ott egy óra. Ott egy 2 percen van pontosan. Sajnos akkor 2 percen. Úgy fogalmaznék elnök úr, hogy annyi idő van, amennyi... Na jó, de annyi nincsen. Tehát a lényeg szeretnék mondani, ugye szeretnék beszélni ugye erről a 4 dologról, ezekről már részről beszéltem, ugye, tehát világosan látszik, hogy mondjuk a Jacques Delors, amikor már nem volt a bizottság elnöke, ugye utána valamiért az emberek, amikor a hatalomból kikerülnek, akkor megvilágosodnak, és úgy gondolta, hogy amit csinált, amikor benne volt a hatalomban, az mégsem annyira jó, tehát valamit kezdeni kéne Európával, meg a világban, mert ott ül a szívba, hogy nem kezdett el semmit, és akkor vannak ilyen mindenféle kellemes kis forgatókönyvei. A Porter ugye üzleti esetté kell tenni mindent, mert az üzlet az mindent megold. Ugye a 300 millió embernek, vagy mondjuk a Európa 600 milliójának megoldja, de a többi az nem különösebben érdekes. Van egy érdekes dolog, ugye ezek a nyilvános innovációk, ez ugye annyiban izgalmas történet, hogy valami olyasmiről van szó, ami figyelmeztet az órám is. Kikapcsolni, nem tudom. Minek van az embernek ilyen gépe, hogyha nem ért hozzá? Valamelyik gyerekem. Unokám elcsaptiszta a másikat, tehát szerintem van benne egy másikat, tehát ezért van ilyen gépen. Tisztálás kérdés. Magyarázatról szolgálok. Nem vagyok ennyire hülyes, csak az unokámnak kellett a másik, és mondták, hogy ezért már megölnék őt, tehát még kicsit, tehát elnézést. Na, tehát a nyilvános innovációk, szóval valamikor a Marie Curie azért harcolt, hogy minden, ami tudományos eredmény, az váljék közkincsé. És aztán jöttek a szellemi tulajdonvédelem, hogy ne váljon semmi közkincsé. Valaki belegondol, hogy ma minden totál titok, ami nagyon sokba kerül az emberiségnek. Tehát ha mondjuk a kínaiaknak nekiadnánk a legjobb hűtőszekrény licenszet, csak úgy, just for free, akkor egyébként majdnem megmenthető volna, ugye megtakaríthatnánk annyi széndioxidot, amit Európa soha nem fog megtakarítani. Csak úgy nekik adnánk csinálják egy jó hűtőszekrényt, csinálják egy jó autót, csinálják valamit, ami olyan lámpát használja mindenki, ami a legjobb, ugye? Tehát most ez a bácsi ugye azt mondja, hogy az innovációkat érdemes lenne nyilvánossá tenni. Ő miután amerikai, ugye nem annyira radikális, mint én, hogy tegyük közkincs. Ő azt mondja, hogy érdemes lenne, hogyha ezt a marhaságot, hogy minden cég ugye 10 évig ül a top secretén valamin, ugye, ha ezt nyilvánosságra hozzá, de hát ha lenne valami külső, akinek volna olyan ötlete, amivel ugye lehet egy ilyen kangurösvényt találni, tehát hogy gyorsabban jutnánk az eredményhez, mint ahogy most tudjuk. És ez az emberiségnek jó lenne. Tehát tulajdonképpen a nyilvános innovációhoz körülbelül olyasmit jelent, hogy a szellemi termékekről nyilvános diszkusziót kéne tartani. Meg lehet, hogy már régen tudnánk, hogy a rákot hogyan kell gyógyítani, vagy az étszet, hogyha mindaz a gyógyszerjel, aki ezen dolgozik, ugye, az nem top secretként tartaná ezt, hanem a tudósok nyugodtan szabadon kommunikálhatnának róla. Eszméletlen radikális dolog lehetne. Ugye a másik, ez a tanuljunk a természettől, erre mutatok majd egy-két. És a készlet gazdaság helyett kellene egy flow gazdaság. Ez kb. Arról szól, ugye, hogy nem az autóra van szükségem, hanem a mobilitásra van szükségem. Ha megnézzük, kiszámítottam, ugye, hogyha mondjuk a kínaiak olyan szinten lesznek ellátva autóval, mint ahogy a magyarok vannak, az 5000 négyzetkilométer területet igényel csak az autók tárolása. De akkor az autók még nem tudnak kihajtani. Tehát azt akarjuk, hogy az 5000 négyzetkilométer az autók ki tudjanak menni, ki tudjanak szabadulni, ugye akkor ezt a számot nyugodtan megszorozhatjuk négyel. 20 000 Magyarország területének ugye körülbelül a harmada negyede lenne elfoglalva autók által, Magyarországon még csak 300 az 1000 lakosra jutó autók száma, Amerikában 800. Tehát ha a kínaiak az amerikaiakat
érnék el, akkor Magyarország területényi, ugye, ahol tárolni tudják az autókat. Gondoljuk bele egyébként, biztos lehetetlen, ugye? De ha nem ezt csinálnánk, hanem csak a mobilitás. Itt mindenki taxival jár, amikor nem tudja a tömegközlekedést megengedni magának, az sokkal olcsóbb lenne a természetnek, mint amiben most kerül. És ugye ez a civil vállalkozások, ugye, ez a reciprocitás, ez a Yunusnak meg a tudománynak ugyanaz a nézete, mondjuk a Yunus ugye arról beszélt, hogy hogyan lehet egy koldusból vállalkozót csinálni. Hát úgy, hogy emberszámba veszem. Ugye most én nem akarom mondani, hogy mióta ezeket hallgatom, ugye néha elkövetem, hogy megpróbálom a gyakorlatba átültetni. Most olyan 6 nadrág színát tartok, és 20 zokni készletnél, amit egyiket sem tudok használni, a minőség nem elég. Nem jutok azt a mértéket, hogy nekem tetszene, de roma testvéreim, ugye, ha ugye ott vannak a Petőfi hídnál, és rám akarnak adni tukmálni, akkor már nem az jut eszembe, hogy biztos lopták, és nem akarok orgazda lenni, hanem hogy emberszámba kell vegyem őket, hogy egyszer kikeszmenekessenek abból a megalázott állatokból, amit a diszkrimináció miatt ugye elszenvednek. Elkezdtem venni a nadrágszíjakat, az oknikat, néha korkát, az hamarabb tönkre megy alá, de lassan majd nyitok egy zokni és egy nadrágszíj boltot, ha esetleg valakinek szüksége van rá, szóljon. És van még egy csomó dolog. Itt mutatnék egy-két, ugye a biomimikrián mutatnék egy-két, már összeszedtem, ugye a jégmadár csüvét után ezek az autók, ezek a vonatok. Ugye eszméletlen dolog, hogy a vonatnak nem szabad maga előtt tolni túl sok levegőt, mert ugye az rontja a hatásfokát, vagy ugye megnézzük, vannak olyan energiatermelő tengeri ugye, herkentyűk, amik ugye a halaknak, a cápáknak a mozgását utánozzák, és például sokáig ugye van a termeszek, hogy kitalálták, hogyan kell légkondicionálni az épületeket, és mondjuk a kaktusz meg kitalálta, hogy hogyan lehet egy házat viszonylag légkondicionálás nélkül tartani, mert ugye ha úgy építeni, mint hogy a kaktusz kinéz, akkor töredékére lőne a légkondicionálási igénye a házaknak. Tehát természetből rengeteget lehet tanulni. Én meg mindig elkerültem azt a hibát, hogy túl sok szlájdon van, elnézést kérek.